Sziasztok, én Dénes vagyok, ebben a Mortal Kombatról fogunk játszani. Mortal Kombat X-en. Megnézem, veszi. Jó veszi. Ura, ez egyébként ez a Charleskin, úgyhogy fejlőtt, úgy kapod. De ez nem csak egy kivégzést fog csinálni, és aztán eltűnik ez a csaj. Nem ez, ami most itt eléjött, hanem mindjárt meglássátok melyik. Egy csevi. Töltsd már be. Pont amikor videózok, akkor kell ilyen lassú legyen. Most ez a csaj, akit most vagyok. Nézzétek meg! Megott a gerinc. Egy kaponya. Egy nyakgerinc. Szóval. Ahogy törünk egy kis koponyát el. Hihi! Gerinctörés. Egy felroppantás. De a csajok ilyen tudnának, akkor én jaj, mert csak valami. Ennyit is akartam, szia.